Jó napot kívánok, tisztelettel köszöntöm Balatonföldvár minden kedves polgárát. Először is örüljünk, mert itt a tavasz, másodszor meg örüljünk, mert vége van egy olyan választási kampánynak, aminek egy eredményes választás tett pontot a végére. Engedjék meg, hogy először az adatokat hadd közöljem, örömteli adatok, és dicséret Földvár, Balatonföldvár minden polgárának a részvételért, azért, hogy elmentek, és ilyen nagy számban részt vettek a vasárnapi szavazáson. Összesen városunkban 1981 polgár jogosult szavazásra, és közülük 1541-en, tehát a 85% körül elment és élt a szavazati jogával, ami nagyon dicséretes dolog. Az első választókörzetben 744-en szavaztak, Csatári Ernőre 372-en adták a szavazatukat, Viczman Mihályra pedig 319-en, a kettes körzetbe 797 polgár ment el szavazni, Csatári Ernő 457 szavazatot kapott, Viczman Mihály pedig 289 szavazatot kapott, tehát megvan térségünk és városunk új országgyűlési képviselője. A politikai illem azt kívánja, hogy gratuláljunk, jó munkát kívánjunk neki, hiszen ez közös érdekünk, és a politikai kultúrához tartozik, hogy megköszönjük Viczman Mihálynak azt a több cikluson átívelő együttműködő munkáját, ami nagyban szolgálta Balatonföldvár és polgárai érdekeit, és hát bízunk abban, hogy Csatári Ernővel is hasonló jó munkaviszonyt tudunk kialakítani. Várjuk, ha az új parlament megalakulását követően, hogy képviselő úr látogassa meg önkormányzatunkat, el tudjuk neki mondani, hogy mik a városvezetés szándékai, milyen fejlesztési lehetőségeket szeretnénk megvalósítani, és hát nyilván kíváncsiak vagyunk arra is, hogy az új kormány milyen rendeleteket, milyen törvényeket fog alkotni, ami az önkormányzatok működését befolyásolni fogja, hiszen erről viszonylag keveset tudunk. Mi ezen a találkozón meg fogjuk ismételni azt, amit már előterjesztettünk és kértünk Navracsics Tibor miniszter úrtól. Ezt tavaly ősszel tettük meg polgármester úrral egyetemben, ketten írtuk alá. Javasoltuk, hogy az önkormányzatok, ahogy az első parlamenti ciklusban 90 és 94 között volt, az idegenforgalmi adó bevételek minden forintja után 1 forintot az államtól kapjon vissza kiegészítésként. Hát ez az első időkben 2 forint volt, aztán 1 forint lett, végül eltörölték. Mi megelégednénk az 1 forinttal is, hiszen az nagyon komoly fejlesztési lehetőséget teremtene idegenforgalmi szempontból. A másik kérésünk az a balatoni körvasút megépítése volt, ami idegenforgalmi szempontból megint egy fontos attrakció lenne. 100 éve merült fel először ennek a gondolata, azóta nem sikerült megvalósítani. 5 kilométer megépítéséről, vonatszakasz megépítéséről van szó, világos és akaratja között, ez nem olyan költség, amit ne tudna a költségvetés kiizzadni magából, és hát nagyban előrevinné a balatoni turizmus lehetőségeit. Aláírtunk májusban, illetve márciusban a MÖSZ, a Magyar Önkormányzatok Szövetségének volt egy konferenciája, és ott a leendő kormány felé, bárki lesz, az megfogalmazódott egy igény. Több mint 100 polgármester vett ezen részt, az építésügyi, hatósági lehetőségeket szeretnénk visszakapni, hiszen Balatonföldvár önkormányzata építésügyi hatósági jogkörét elvette az előző kormányzat. Nem tudunk beleszólni abba tulajdonképpen, hogy mi épül Balatonföldváron, mert nem mi döntünk róla. Aztán szeretnénk, hogyha a gépjárműadót, ami hát néhány évvel ezelőttig az önkormányzatokat illette, azt visszakapnánk, aztán szeretnénk, hogyha a szolidaritási adót nem kéne fizetni az önkormányzatoknak. Mi ez alól mentesültünk ebbe az esztendőbe, de nem tudjuk, hogy mit hoz a jövő, tehát ezt a pénzt ott kéne hagyni az önkormányzatoknál, és hát javasolni fogjuk azt is, hogy a főispáni rendszer helyett, illetve a kormányhivatali rendszer helyett, ami felügyeli az önkormányzatokat, térjen vissza az a gyakorlat, ami
1990 és 94 között az önkormányzatok helyzetét igazgatta, ez pedig a köztársasági elnöki megbízott. Talán néhányan még emlékeznek, hogy megyén köztársasági elnöki megbízottját, akit a köztársasági elnök nevezett ki, és akinek az volt a feladata, hogy egyensúlyt teremtsen a teljesen egyenrangú kormányzati és önkormányzati politika között és intézmények között, a köztársasági elnök nevezze ki, és szűnjön meg az önkormányzatok kormány alá rendelése. Hát miután azt hallottuk a miniszterelnök jelölt úrtól, hogy bővíteni akarja a köztársasági elnök jogkörét, hát ez egy jó jogkörbővítés lenne, és helyreállítaná a demokrácia egyensúlyát. A helyi dolgokról néhány szót. Tavaly évvégén az állam ingyenesen az önkormányzat rendelkezésére, a város rendelkezésére bocsátotta az MTI üdülőt, a Szigligeti utcában, a Magyar Távirati Iroda üdülőjét, elég lepusztult állapotban van. Törjük a fejünket, hogy mi legyen a sorsa. A sok variáció közül az egyik, amiről érdemes beszámolni, hogy felvettük a kapcsolatot a Magyar Művészeti Akadémiával, és szeretnénk itt egy olyan alkotótelepet, vagy egy alkotótábort, vagy alkotóházat kialakítani, ami régen Szigligeten működött, írók, festők mehettek oda, akár zeneszerzők jó, nyugodt, békés környezetbe alkotni. Hát reméljük, hogy sikerül megállapodásra jutni, és akkor városunk gazdagodni fog egy olyan helyszínnel és egy olyan intézménnyel, ami biztosan jó hatással lesz Balatonfürdvár kulturális életére. Tegnap hosszas tárgyalásokat folytattunk az Örökségvédelmi Hivatallal, aminek a célja az, hogy a helyi építési szabályzat módosítását a törvényi előírásoknak megfelelően örökségvédelmi szempontból is elbíráljuk, és ehhez készüljön egy hatástanulmány. Ezen a megbeszélésen a kormányhivatal, az önkormányzat képviselőink kívül részt vett egy cég, aki ezt a hatástanulmányt elkészíti. Ez feltétele annak, hogy a hészt módosítani tudjuk, és hogy a kikötő környékét végre jogilag is, és hát építészeti szempontból is rendezni tudjuk. Nagyon szigorúak az előírások, zöld területet illetően, még azt is előírják a törvények, hogy milyen növényzettel lehet ott ellátni a környezetet és a környéket, mi az építhető építmények, megépítendő építmények maximális magassága, területe, milyen lehet a stílusa, tehát egy nagyon alapos munka vár még ránk. Tegnap volt egy lakossági fórum, a lakossági fórumon szintén a helyi építési szabályzat módosítása volt a téma. A Gárdonyi Géza és az Ötvös utca között elterülő terület átminősítése volt a cél. Az előbb már említettem, hogy az önkormányzatnak nincs beleszólási joga, nincs építésügyi hatósági jogköre, tehát nem mi adjuk ki az építési engedélyeket. Itt arról volt szó, hogy egy meglévő hatályos építési engedélyt módosítani szeretne a beruházó, ehhez azt kérte, hogy minősítsük át ezt a területet, üdülőövezetből vegyes övezetté, egyébként ott a mellette levő ház vagy épület, a festékbolt az már ide tartozik, és ha ez megtörténik, akkor nem 50 lakásos társasüdülő, hanem egy 25 lakásos, sokkal kedvezőbb kinézetű, sokkal kedvezőbb környezetterhelő adottságokkal rendelkező építmény fog megszületni. Meghallgattuk mindenki véleményét, hiszen az önkormányzat érdeke, hogy minden döntésénél a lakosság véleményét, érdekeit figyelembe vegye a legmesszebb venőkig. A döntés a következő ülések valamelyikén fog megszületni, és remélem olyan, amelyik minden balatonfürdvári polgár tetszését el fogja nyerni. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak, röviden ennyit szerettem volna elmondani. 2 hét múlva újra találkozunk, minden jót, viszontlátásra, szép hétvégét!